Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek, itt vagyunk, és hoztunk két érdekes autót, legalábbis számomra érdekesek. Az egyik az egy 30 éves évfordulós MX-5, amiből tudom, hogy nagyon sok volt már itt MX-5-ből az elmúlt időszakban, az elmúlt 2 évben, de szerintem ez is megérett arra, vagy legalábbis érdemes arra, hogy idehozzuk, azzal fogunk kezdeni. Ellene pedig egy Porsche lesz, egy Boxster S, ami ugyan nem a legmodernebb változat, de cserében nagyon jól néz ki, és bízom benne, hogy mint Porsche, mindkét pilótánk jót fog vele menni. Az MX-5-tel fogunk kezdeni. János, kérlek mutasd be, hogy a 30 éves évfordulós verzió, azon kívül, hogy ilyen szexuál narancssárga, mennyiben más, mint mondjuk egy jelenlegi. Hát leginkább a narancssárga, ami a versébe is. Akkor köszönjük szépen! Versébe is visszaköszön, mert a szellőző, meg a varrás, meg stb. Ugye egy kicsivel más benne az időben ülés. Sokat fog számítani. Igen, de alapvetően ugye ez a 184 lovas RF, amiben a futóművel egy picit módosítva van, ugye más rajta a felni. Könnyebb egyébként a felni, ami rajta igen, van? ez a könnyebb felni, ez gyakorlatilag az, amit a kupás autón használnak felnit, csak más LT-számmal. És ugye más, ennek az első szeret abroncsa, ezt csak onnan tudjuk, mert ugye forgattunk ezzel egy promófilmet a Lap Timing Driving Academy-re. Itt meg tudjátok nézni. És már ott látszott, hogy ez a gumi jobban tapad. Mondjuk azóta volt egy-két újságírónál, tehát nem tudom mennyire van eldriftelve, de alapvetően ez egy jobban tapadó gumi. Úgyhogy igazából nincs nagy változás, csak ez egy kicsit különlegesebbre csinálták, hogy ezt a fényezést csak ehhez lehet választani. Úgyhogy emiatt van egy kis felára, úgyhogy majdnem 11 millió forint ez így most itt. Csabi, amikor a korábban említett filmet forgattuk, akkor te vezetted az autót, igen. És hát mentél vele egyenesen is és keresztbe is. Milyen élmény volt, hiszen neked akkor ezáltal van egy kis előképzettséged? Jó élmény volt, abszolút. Ugye Mazda MX-5-tel mindig is szeretünk itt menni, mert nagyon jó az autó egyensúlya, nagyon jó merev az autó. Ugye ez a legerősebb verzió belőle, ez még mindig nem azt jelenti, hogy széttépi az aszfaltot, de azért ez a legerősebb, tehát relatíve azért ereje is úgy van. Teljesen pozitív élmény volt az a forgatási nap is, úgyhogy most is valami jóra számítok tőle. Játsszuk le, hogy ki megy először. Közben egyébként néztem időket, és hát különböző szintű MX-5-ök 47-től lefelé, és az ND 2 liter az 49-700, hogyha jól tudom. Ki menjen? Megyek? Menjél. Persze, megmelegítem egy kör, aztán egy körre megmelegíted, és aztán kettő. Na lássuk, mit tud. Mit tud a jó 30 éves? Egyébként ez tényleg egyszer majd sokat fog élni. Egy ilyen limitált szériás, jóféle MX-5. Ja, nagyon kis lendületesen ment el. Vagy már lehet, hogy hozzá vagyok szokva az elmúlt időszakban ezekhez a kicsit lassabb mozgású szociális autókhoz. Igen. És visszahoznánk egy ilyen 500-600 lovas. Akkor nem érteném, hogy az hogy működik, mi? Igen, mert most ez a tempó, ez ilyen nagyon-nagyon furcsán gyorsnak tűnik. Ott is. Azt is azért. Kicsit lágy. Igen. Szépen kapar. Haladós. Nagyon szépen forog, jók a váltások. Mindig ilyen hajszálhiány. Egyre bátrabb, igen. De ez egy jó idő lesz. Pont annyira megy, meg annyira csúszik, meg annyira teszi oda, hogy nagyon kis tetszetős a mozgás.
Összidő 1:33:015. 49 hétből lett 49:120. Pontosan. És ezt elmondom neked, hogy az 139. idő, ez meg 105. Még csúszkál a fiatalember. Elmelegíti neked, hogy nehogy jobban tudjál menni. Képzeld el, hogy ez ugyanabban a tizedben van, mint egy turbós MX-5, mert az 49:106. Sőt, hát igazániból 200-at. Hát azt a turbós MX-5-öt szerintem nem autóztuk ki jól. Másfél század. Jó, tényleg nagyon jó gumi van most. MTMS3, az RS4 azon szargumi volt, i30N. Jó, hát azért az, hogy egy nagyon híres i30-ent azt megver, azért az baj. Jó. Közel 35 helyet. Szerintem elég jó volt. Szerintünk elég jó volt. 49:100, az azt jelenti, hogy két... Alfa 4C. Jézus, Pont tényleg. mögötte. Jézus, Alfa 4C. Meg hát az Hyundai i30N. Stinger GT. Az sincs messze, igen. Hát az sincs messze hátul. Sőt, Ezek utána vannak. Ja. Megán RS is Hoppá, 49:1. Igen. Az Igen. nagyon jó. És az a Megane RS-nek a legjobb ideje. Figyelj, elég jó a tapadás, azért nem is nagyon most a végén egy picit csúszkáltam, nem nagyon, mert ahhoz úgyis gyenge, de egész jó a tapadás elől-hátul, és hát a balansza nagyon jó az autónak, és olyan jól lehet adagolni. Ez látszik, hogy pont annyit csúszol, amennyit kell. Igen, azért ezt olyan jól lehet ezzel adagolni, tényleg nagyon nagy élmény vezetni ezt az autót. Nem azért, mert erőgép, mert arról szó nincsen, hanem pont azért, mert annyira szépen lehet az autó mozgását kontrollálni, úgyhogy ez tök jó volt. János, hát nézzük meg, hogy van-e még benne, vagy ha van, akkor mennyi. Közben megnézem azért a kétkörös időt. Hát a kétkörös időben még megveri a CLS 55 AMG-t is. De hát Camarókat, Macan Turbót, Stinger GT-t. Macanból az a 2 literes volt. Igen. Turbo, igen. Igen. Arra is ver 6 tizedet két. Az egy Fiesta ST. Igen. Vagy ott van az a Corolla AE86. A 20 szelepes ráadásul, igen. Scirocco R. Ez elég komoly mezőny ott. Igen. Azt kell, hogy mondjam. De az egy körön is, hát elég az hozzá, hogy a 4C mögötte van, tehát... Az egy 1.8 turbóval. Ugye? Azt hiszem. Sejtettem, hogy ez nem olyan rossz. De nagyon jó is volt a körmenő. Nekem annyira hibamentesnek tűnt. Hát, lehetett volna csiszolni rajta, de... Iszonyat jó. Azt tetszik a mozgásában, hogy tényleg pont annyira csúszik, és annyira pontosan teszitek oda, ahova kell. Nagyon kevés ilyen autó van manapság, amit ennyire precíziósan lehet irányítani. De hát a második sikán átmeneteled volt ilyen eléggé agresszív, azt néztük, hogy az olyan te kiadta címet. Hát ott az első ráfordításnál, tehát hogy ráfordultam, picit túl sokat mozdult, még bele kellett korrigálnom, tehát ott még egyszer visszanyitottam, és ezért picit túl is ment az elképzelésem, de nem volt rossz. És kemény átfűzte az új kört is. Jó, meg hát pont azt mondtam, hogy lehet, hogy csak el vagyok szokva így a sok szocialista autó után a tempótól, de hogy ez most ilyen meglepően gyorsan történik. Haladós. Igen. Hát ott az egyesbe is nézd meg, elindul. Nagyon. Nekem ez a szín tetszik kifejezetten. Nagyon jól áll neki. Na halljuk. Mennyi volt az egy? 49-120. Első kör 49:6:40, összidő 1:33:7:44. És az mennyi? Az meg 0-0 volt. Aha. Tehát 6 tized az első körön. És még egy tized a másodikban. 5 és 2, igen. Egy 5 és 2. 5 és 2. Akkor ez kb. Ennyi.
Igen. Olyan szép formája, olyan nekem, mint egy kis Corvette, csak egy picit túl kicsi Corvette. Mindenből. Igen. Mindenből egy kicsit kisebb. Igen. 5 volt az első körön, a hátrányod is még 2-t kaptál a második körön, tehát hogy igazándiból valószínűleg ennyi van benne, de hát alattad is nagyon-nagyon szépen ment, jó volt a rajt, jó volt a mozgás, mit éreztél? Nekem egy kicsit a hátsó tapadás, hogy kevés. Tehát, hogy én jobban rákormányozok, és emiatt egy csomót csúszkáltam hátuljával, és onnantól meg nem tudsz kigyorsítani. Úgyhogy nekem az kicsit kevés, és furcsa volt, hogy nem tudtam átmenni padlón ezen. Tehát olyan, ahogy így áthúzom, akkor is így megcsúszik az egész. Mondjuk majdnem középről kezdted el. Igen, csak hogy azt hittem, hogy nincs annyira rendület, tehát hogy azt gondoltam, hogy onnan is be kéne férnie, de nem. Úgyhogy kicsit lágy is nekem, még mindig. Én sokkal keményebbet szeretnék, ha lenne egy ilyenem. De amúgy meg jó kocsi, meg tényleg tök gyors. Hát meg, hogy széria autóból ilyet tud menni, azért az igen. komoly dolog. Úgyhogy tök jó. Jó van, ugorjunk át a Porsche-ra. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bomba áron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. János, mutasd be, vagy nem tudom melyikről, tök gondolom inkább te, hogy mit kell róla tudnunk. Mikori autó, milyen motor van hát benne? ugye azért vicces a összehasonlításban, kb. Azonos értéket képviselnek. Igen, egyébként ez érdekes. Ez egy érdekes, hogy ki mit szeretne választani. Hát ez egy boxeres, ez egy második generációs Boxster. Abból is ez egy faceliftes példány, az azt jelenti, hogy nem 279, hanem 295 lovas. De ebből volt még egy facelift, ami 310, azt hiszem. Igen. Középmotoros, hátulhajt csak. Mit kell még róla tudni? 6 henger, boxermotor. Elő-hátul van csomagtartó, ami Csaminak mindig nagyon fontos, hogy ezekbe lehet pakolni. A Boxster meg a Cayman az olyan, amiben lehet pakolni. Igazándiból az praktikusabb, mint a 911. Igen. Meg hát elérhetőbb is árban. Igen, hát ez egy elérhetőbb kocsi. Hát ugye ez ugye a 997-es Porsche-nak a kisebb tesója. Egy csomó alkatrésze ugye abból van, maga a motor is egyébként abból van. Csak itt ebben ugye ezekben gyengébbek ezek a motorok, de ugye az a mai napig így van, hogy általában a boxerekben a hasonló motor van, de kicsit jobban lemutítva. Nem tudom, ugye mivel boxeres, ezért erősebb a fék, ebben még állítható a futómű keménysége és a motor hangja és a kipufogó hangja, és így vannak benne ilyen extrák. Mint Porsche versenyző, jártál ilyennel, mentél ilyennel, van-e valami kötődésed? Nem jártam, nem mentem nagyon ilyennel, csak icipicit. Hát egyszer volt itt egy Cayman-es, ami ugye ugyanennek a megfelelője. Igen, egyszer mentünk itt ennek a coupé verziójával, az nagyon jó volt. Úgyhogy én ettől is valami nagyon jó élményt várok, és tényleg ugye szerintem a műsor apropója, hogy hasonló értékű autók, de mégis teljesen más irányzat. Arra vagyok kíváncsi, hogy melyik nyújt még nagyobb élményt, vagy hogy mondjam, jó, nyilván ugye mind a kettő egy precíziós műszer, de hogy így most közvetlen összevetve, hogy melyik miben erősebb és miben esetleg gyengébb. Úgyhogy, de hát nyilván azért, mivel egy Porsche-ról van szó, én azért sokat várok tőle. Játsszuk le, hogy akkor ki kezd vele. Szerintem megyek én először. Melegítsd meg, és mehetsz. Kéziváltós? Igen. Az jobb ezekbe a kocsikba egyébként, mint a PDK? Vagy fene tudja? Hát szerintem az új PDK-k már jobbak, mert gyorsabban tudsz váltani. Aha. De ez meg ugye megbízhatóbb és idő után. Egyébként korban ez ilyen 10 éves kocsi? Hát 2007. 2007. Aha. 13. Most már. Milyen vicces, hogy rámondtam volna rögtön 12, de tényleg már 13.
Az a nagyon jó ezekben, hogy az a régi boxer szívó, tehát hogy azt érzed, hogy 4000-ért is már megy, de hogy forog, még megy, tehát egyre jobban és megy. És forgatni is kell keményen? Igen. Hát lenni is megy, de fenn meg nagyon. Tényleg ott még, hogyha mintha megrúgták volna nagy tempónál, vagy nagy fordulaton. Meg szép a hangja, ugye ez a ki van nyitva most a... Nagyon. Nagyon, meg nagyon jól mutat a pályán. Tényleg ott fent ugye? milyen hangja van, azt. Fent megy, mint a... Meg megy is, meg ugye több barátomnak is van, vagy ilyesmi, vagy 911-es, mindegyik itt fönn gyönyörűen mennek. És hogy beleülsz, már 4000-nél úgy megy, hogy azt gondolnád, hogy már nem fog semmi történni. Aha. Csodás. Menő kocsi. Első kör 48.690, összidő 1.31.582. 6 tizeddel lassabb, mint a Cayman. Hát mondjuk mondom, hogy szerintem ez olyan gumi van, hogy ezt így melegíteni kéne. Aha. Nem biztos, hogy ezen a hőmérsékleten jól üzemel. Hát de hát azért Golfer, 5 literes Mustang, Polestar, Volvo, Megane RS EDC-vel, Tuning Evo 2-es, ilyenek vannak a környékén, tehát azért ez nem annyira rossz idő, sőt. Ez milyen szép a hangja így. Nagyon bugyborékolva, igen. Na mi újság? 48.690, úgyhogy 6 tizeddel lassabb, mint a Cayman-es. Milyen volt az élmény? Nagyon jó volt az élmény, nagyon egybe van, így érzésre valahogy. Tehát az egy tök jó játékautónak érződik, ez meg egy autónak, egy komolyabb autónak. Az egyensúlya szuper jó, keményebb a futóműve sokkal, erősebb az autó, ami érződik viszont, hogy ilyen tipikusan Porsche és a nagyon hosszú áttétel, tehát inkább 2-es, 3-as, de nem 3-as, 4-es, hanem inkább 2-es majdnem mindenhol. Tehát azért nem ugrik ki a feneked alól, mert hogy 2-esbe mész, és így is még nagyon hosszú az áttétel. De hát ez egy sokkal komolyabb autó, hiába méretileg ugyanaz. Egyébként meg tipikus Porsche, tehát a precíz kormányzás, jó futómű, nekem nagyon tetszik. Jani, akkor... Van még benne egyébként bőven. Ez nagyon tisztelgős volt. Ismerem a tulaját. Kultúrált. Hát igen, és egy 5 tizeddel van a Mazda előtt most. Igen, azért az... Szerintem a kupé idejét meg tudja futni. Még ezt a 6 tizedet meg lehet futni. Azt meg. Aha. Az az igazság, ember egy ilyen autóval tud jönni-menni, akkor minden kilométernek van élménye, meg értéke. Tehát, hogy ez magáért az autózás öröméért is megéri menni. És ez egyre kevesebb autóról elmondható az a helyzet. Sokkal el lehet jutni A-ból B-be, de ezzel maga az út is élmény. János felfújta. Azt kell mondani. Jó tette. Azért így hogy ennyire felfújta, úgy kicsit ilyen ijesztően lett hangja. Tehát, hogy ilyen ho-ho. A háttérben felépítették már a házat, vagy még nem? Mert csak azt hallom. Hoppá. Ó. Valami volt a sikámba, Igen. ami megzavarta Jánost. Olyan darabos az eleje, nem? Egy picit. Hát olyan volt, mintha ilyen pedig jó, túl kemény lenne a jó. futómű, vagy valami. Meg van keményítve most a gátlója, ugye Igen? beállítható, ahogy mondta. Aha. Van egy ilyen gomb, ugye egy lágyabb, meg egy keményebb állása van. Lehet, hogy a kemény már túl kemény talán. És valami kis szaga is van sajnos. Ez kuplung szerint. Igen. Volt valami fura váltás. Kuplung szagot érzek őszintén szólva. Látod ezt, hogy ilyen darabosan fordul a jobbosban?
Lehet. Már amennyire én értek hozzá. El is megy kihűteni, taktikusan. Első kör 49.290, összidő 1.32.985. Tehát akkor maradt a 48.600-ad. Aha. Éreztem egy kis kuplungszagot, a rajt az nagyon agresszív volt, meg a sikánban volt az első körnél valami, hogy nagyon-nagyon belassult. Mind a két körnél ott igen, valami nem beelcsúszott a kuplung. Igen? Aha. 2-ből 3-ba? Aha. És ott igen, itt meg nem. Tehát, de fölfelé váltásnál is? De érdekes, mert nekem a sikánban befele menet tűntél lassúnak, nem a kijövetelnél. Hát igen, 2-ből 3-ba fölváltásnál. És utána néztem, hogy mi van mindig. Tehát ugye nem mentem be ugye azébe, hogy felüvölt a motor. És ja, igen. Mind a kétszer ott lassan mentem. Aha. És érdekes, hogy ott csinált, itt meg nem. És valószínűleg ugye nagyon megcsúsztattam a kuplungot a rajtnál. A rajtnál szerintem lehet, is, mert ott nagyon szépen túlfújtad. Ugyanazt csináltam, mint Csabi annó a Kajmán GT-nél. Igen. Na, ő leégeti a gumit, meg a kuplungot. Szerintem ez csúszott is a kuplung, nem? Igen, félre is állt. Tehát megcsúszott a kuplung alatta. Újra próbálkozik. Talán azt nem mondta el Csabi, hogy ez a GT4-es, ugye ez gyakorlatilag egy versenyautó alap. Igen. Van a Club Sport, ami gyakorlatilag ugyanez, csak ugye csővel, meg minden, azzal ugye mennek a VLM bajnokságba is, meg ilyen hosszú távú versenyeken lehet menni. Az annyi, hogy a szek is kormányról vált. Mondjuk most mindjárt jobb volt. Igen. És akkor utána egy kicsit meleg lett a kuplung, úgyhogy... Így 6/10-del kapták ki az első körön, tehát azt beszéltük Csabival, hogy meg valami ega lett volna, tehát akkor azért Csabi ideje nem tűnik annyira rossznak. Összérzésben milyen? Jó, az a nagyon furcsa, hogy ennek meg így nagyjából meg sem lehet mozdítani a fenekét ahhoz képest. Betonkemény. Tehát, hogy a kanyar legelején rágondolsz a gázra, és nyomni kell, mert akkor fordul. Tehát ha nem az gázt, akkor nem fordul annyira, akkor fordul, viszont hogy nem fog elcsúszni. Tehát, hogy így brutálisan ki lehet gyorsítani. Igen, hát ez a kuplung csúszás ez nem annyira segített a köridőn. Ugye itt is ilyen nagyon lassan váltottam elsőre, hogy akkor itt is fogja csinálni, de nem. Úgyhogy nagyon furcsa. De szerintem tök nagy élmény vele menni, meg teljesen más, mint az tényleg így élmény. Igen, tehát hiába árban nagyjából egyformák, teljesen más nyújtanak. Hát valószínűleg egy jóval, tehát egy Hungaroring típusú pályán azért ez sokkal durvább attól. De itt is szerintem azért az összességében, ha most nem csúszott volna a kuplung, akkor valószínűleg sokkal jobbat megy. Hát szerintem, ha valaki ilyen hétköznap jönni-menni kell autó, akkor a Mazda azért az egy használhatóbb. Ha valaki kicsit inkább a hobbi irányba és kicsit komolyabb, de nem kell neki, hogy napi szinten állandóan azzal tudjon jönni-menni, akkor viszont azért ez egy értékállóbb és sokkal nagyobb teljesítményű jármű. A narancsárga MX-5-tel a fiúk egyformán rajtolnak, azonban Jani egy picivel gyorsabb váltásának köszönhetően előbb éri el a 60-as tempót egészen pontosan 3,247 ezred másodperc alatt. Utána a kanyar sebességekben Csabi a biztosabb, és végig uralja is a kört, sőt a második körben ő éri el a maximális sebességünket is 117,46 km/h-val, ami érdekesség, hogy 4 km/h gyorsabb tud lenni, mint ennek az autónak a nem évfordulós változata. A Porsche esetében sajnos már a forgatás alatt kiderült, hogy a kuplung megakadályozta főleg Janit abban, hogy igazán jó eredményt érjen el. A rajt nem sikerülne egyébként rosszul, és Csabi 3,033 ezred alatt el is éri a 60-as tempót, azonban ha egy kicsit visszanézünk, a Cayman S ideje a 2,796 ezred sajnos jobb eredménynek bizonyul. Csabi folyamatosan jobban teljesít, mint Jani, és a hátsó egyenesben látszik az, hogy Janit már a kuplung probléma annyira megakadályozza, hogy korábban el is kell a sikán előtt vennie a gázt. A maximális sebességünk szintén Csabié 118,37 km/h, ami ha jól megnézzük mindössze 1 km/h gyorsabb, mint a Mazda MX-5. Sajnos a Porsche most nem teljesített annyira jól, mint amennyire szerettük volna, de reméljük legközelebb majd, hogyha jó a kuplung benne, esetleg újra láthatjuk. Ennyi voltunk mára, kövessetek bennünket Insta, Facebook és itt a YouTube-on is, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.